Sziasztok! A Lidlnek ez az aksis cucca már a tavalyi évben is felkeltette az érdeklődésemet, akkor nem szántam rá magam, vaciláltam, hogy megvegyem-e vagy sem, ugyanis magas nyomású mosóm van 220 voltos lent a pincében, de most úgy döntöttem, hogy teszek vele egy próbát, és beújítottam egyet, úgyhogy ebben a videóban most megnézzük, hogy mi ez, és hogy körülbelül mit is tud. Csapjunk is bele! Nos, ez, mint már kiderülhetett, ez egy aksis magas nyomású mosó, ami arra is képes, hogy felszívja a vizet, tehát nem kell igazából a csapra kötni és nyomás alatt lévő vízzel megtáplálni, úgyhogy ez külön egy hasznos dolog, de nézzük meg, hogy mi van a dobozban, meg hogy mire is jó ez egyáltalán. Kapunk hozzá egy csövet, illetve egy ilyen szűrővel ellátott csővéget, meg egy ilyen szivacslabdát, amivel tud úszni a víznek a tetején. Ez egy sima ilyen gardéna rendszerű gyors csatlakozós megoldás, egy viszonylag vékonyka, de eléggé merev vagy masszív csőnek tűnik. Nem tudom hány méter lehet ez, talán egy olyan 3 méter körüli hosszban lehet. Van egy ilyen habgenerátor, vagy ilyen mosószer adagoló cuccos. Kapunk hozzá valamiféle mosószer, danger, veszély, vigyázzál, savas, megmar, meghalsz, minden. Majd elolvastuk, hogy mi ez. Használati útmutató. Tárolózsák, vagy akármi. Lehet, hogy ez ilyen szűrőzsáknak is használható, ha mondjuk nagyobb szennyeződéseket akarunk kiszűrni, és mondjuk rá lehet húzni arra a dologra. Na és itt van a lényeg, ez az aksis pisztoly. Az alján van ugye a csatlakozó. Az érdekesség, hogy a tavalyi évben forgalmazott verziónál ide ment az aksi, és így csatlakoztattuk rá, itt pedig ide csatlakozik az akkumulátor. Ez alapvetően egy 2 amperórás aksival írja használni, hogy azzal ajánlják. Én most egy 4 amperórásat hoztam teljesen feltöltve. Egyébként az egész set 14.999 forintba került, aksi és töltő nélkül. Érdekesség, hogy volt ugyanez a set, aksival és töltővel együtt, az valami 20 000 forint környékén mozgott. Na és akkor csatlakoztassuk az aksit. Ez ugye a X20V-s aksi családjához tartozik. Igen, működik. Így szárazon nem fogom nagyon üzemeltetni, ezeknek nem igazán tesz jót szerintem ez, de biztos a használatiba ez le is van írva. És akkor van hozzá ez a láncsa, elég könnyű, szerintem full műanyag konstrukció, és a végén azt mondja, hogy 2, 4, 6 féle különböző fejet találunk, és ezek így forgathatóak. Van belőle 0 fokos, 15 fokos, 25 fokos, ez nyilván a szélességet jelenti. Van egy ilyen zuhanyrózsa jellegű fej, illetve egy olyan, ami meg van döntve, és tulajdonképpen egy perem alatt tudunk ezzel esetleg kényelmesebben mosni. Nem tudom, mire lehet még jó, de van ilyen is. És akkor ez azt mondja, hogy ilyen bajonettzáras módon csatlakozik fel erre, rárakjuk az aksit, és csatlakoztatjuk a tömlőt, és így kész is van a szett. És ami nekem felkeltette az érdeklődésemet ez iránt, a cucc iránt, egyrészt az, hogy aksis, és nem kell húzni utána a kábelt, meg a 220 voltot keresgélni. A másik pedig az, amit már említettem, hogy nem nyomás alatt lévő vízforrásból is lehet üzemeltetni, tehát akár egy vödörből, akár egy IBC tartályból, egy hordóból, bármiből, akár egy patakba beledobva ennek a slagnak a végét tudunk ezzel működni. Ez szerintem egy nagyon hasznos és praktikus dolog lehet azoknak, akik mondjuk olyan helyen szeretnék használni a mosót, ahol egyáltalán nincsen egyéb vízforrás. Tegyük fel, mondjuk egy biciklit szeretnének lemosni egy verseny után, és nem akarják ganyísan berakni az autóba, de van náluk egy 5 literes vizes ballon, illetve van náluk egy ilyen, akkor ezzel ott le tudják csapatni, úgyhogy szerintem ez egy jó megoldás lehet erre.
Nyilván most a kommentbe jöhetnek azok a megjegyzések, miszerint bringát nem mosunk magas nyomású mosóval, mert a csapágyak, meg a tömítések, meg az akármi. Jó, írjátok le, hogy miért nem. Én a saját tapasztalataim alapján úgy vagyok vele, hogy teljesen jól lehet ésszel magas nyomású mosóval is mosni a bringát, és ez bár rá van írva, hogy maximum 25 bár tud, azért ne legyenek illúzióink, tehát ez nem az az erősségi szint, ami mondjuk egy sima kézi autómosóban megszoktál. Nincsenek illúzióim, tehát ezzel nem egy kamiont kell lemosni, meg nem egy munkagépet, ez totál nem arra van. Viszont arra, hogy én a bringákat lemossam, anélkül, hogy 220 voltot kelljen kihúzgálnom, vízslagot kelljen kihúzgálnom, meg minden egyéb, és bárhol meg tudjam ezt tenni, azt szerintem nekem tökéletesen megfelelő lesz. Meglátjuk mindjárt, hogy mit tud. Nos, össze is pattintottam a technikát, igazából hoztam egy vödör vizet, aztán ez lesz majd a próba. Kíváncsi vagyok, hogy mennyi idő alatt szívja fel a vizet. Egyébként eléggé hosszú ez a tömlő, úgyhogy azt gondolom, hogy egy biciklit simán körbe lehet vele járni, illetve egy motort. Mindjárt meglátjuk, hogy mit bír. Elsődlegesen kezdjük mondjuk a 0%-os. Nos, meg is történt, felszívta a vizet. Lehet vele brűgetni. Nézzük a 15%-ost. Igen, ez már szélesebb, 25-ös. Még szélesebb. Szerintem a 25-ös vagy a 40-es lesz a mi barátunk. Ez egy ilyen nem tudom mire való. És ez pedig a felfelé irányított verzió. Úgyhogy akkor beállítom a 25-ösre, aztán nézzük meg, hogy mit tud. Nem igazán koszos a bringa, ezt nézzétek el nekem. Általában leszoktam a nagyját csapatni, illetve leszoktam törölni róla. Van rajta azért egy kis dzsuva, de meglátom, hogy hogyan küzd meg ezzel a kerékbe ragadt dzsuvával, meg ezzel azzal. Nem mondhatnám, hogy egy olyan veszettül erős, de erre is számítottam, tehát az a 25 bár az szerintem azért egy kicsit science fiction. A vízfogyasztásával kapcsolatosan pedig azt írja a gyártó, hogy 2,5 litert fogyaszt percenként, és hogy egy 2 amperórás aksival 10 percet tudjuk üzemeltetni. Ez most egy 4 amperórás aksi, nem fogom végignyomni vele, úgyhogy nagyjából ennyi. Érdekes, hogy itt van egy ilyen kicsöpögő rész, tehát hogyha abba marad a működése, akkor itt van egy ilyen túlfolyó rész. Nem tudom, hogy mennyire jó ez, hogy ez pont itt az aksi felett helyezkedik el, úgyhogy még most kipróbáljuk ezt a habgenerátort, vagy mifenét. Mint említettem, ebbe én nem a Lidl által mellékelt, ismeretlen eredetű cuccot fogom használni. Én ezt a K2 aktív habot fogom most ebben használni. Kocsira is ezt szoktam. Szerintem nézzük meg, hogy mit tud. Hát ez így ebben a formában igazából csalódás, tehát ez nem egy habgenerátor, hanem ez inkább egy ilyen adagoló, amivel a tisztítószert lehet adagolni a felszívott vízhez, úgyhogy ettől nem kell igazából csodát várni. Amire jó lehet, hogy a vödörvízbe nem kell bekevernünk a sampont, és akkor tudjuk váltogatni, hogy éppen most samponos vízzel vagy tiszta vízzel szeretnénk, és nem kell mondjuk 2 vödör vizet elpazarolni ezért. Összességében úgy gondolom, hogy bringatakarításra alkalmas ez a cucc. Nagyon nagy dolgot egyébként nem kell tőle várni, tehát valószínűleg egy transportert nem ezzel mosnék le, illetve vannak vele ilyen apróbb aggályaim, illetve meglátásaim. Például ezen a túlfolyó lyukon, vagy nem tudom én min, folyamatosan áramlik kifelé a víz, ami nem tudom, hogy miért van, vagy miért lett ez így konstrukcióját tekintve.
ugyanakkor nem tudom, hogy ez milyen hatással lesz majd az élettartamára ennek a kütyűnek. Ugye, mint mondtam, itt van az aksi felett ez a rész. 14.990 forint. Mindenki döntse el magának, hogy szüksége van-e erre, vagy sem. Ez a videó most ennyi lett volna. Köszönöm, hogy megnéztétek. Remélem, hogy találtatok benne bármi hasznosat. Ha így volt, akkor iratkozzatok fel a csatornámra, és nyomjatok egy lájkot, és kommenteljetek. Köszönöm, hogy megnéztétek. Sziasztok!